A mai tartalomban ahhoz szeretnék segítséget nyújtani, hogy egy kicsit jobb hangzást érjél el otthon, bár lehet, hogy az egész zenehallgató szobádat át kell hozzá alakítani. Sziasztok, Tamás vagyok! Azzal kezdeném, hogy a hifi világában van egy jelenség, amelyet már sokszor leírtak, leteszteltek, illetve kimérték, de mégis én személy szerint nem találtam még rá kielégítő magyarázatot, és ez nem más, mint a készülékek fázishelyes csatlakoztatása az elektromos hálózathoz. Én is egyébként így használom a készülékeimet, ki van mérve a teljes elektromos hálózat fázishelyessége, és úgy vannak csatlakoztatva a készülékeim, ezáltal egy kellemesebb, tisztább hangképet kapsz, de mint mondtam, én még 100%-os magyarázatot nem találtam erre a jelenségre. A fázishelyesség megállapításának két módja van, az egyik egy kicsit hosszabb, viszont kellemesebb, ez a zenehallgatás, egy csatlakozási móddal sokáig hallgatsz egy számodra ismertebb zenét, addig, ameddig megszakod a hangjait, milyen magas tartomány van benne, mély tartomány, illetve középhangok, majd miután már egy pár napig ezt hallgattad, akkor tulajdonképpen megfordítod a hálózati csatlakozót a konnektorban, és elkezded úgy is hallgatni. Pár ilyen meghallgatás után az ember meg tudja állapítani azt, hogy melyik csatlakoztatási mód hangzik kellemesebben, így meg lesz a fázis helyessége. Ha értesz hozzá az elektromos áramhoz valamennyire, illetve a készülékekhez, akkor egy gyorsabb módszer az, hogy szétszeded a készülékedet, és megnézed, hogy melyik vezeték az, amelyik a fázist jelöli a készülékeden belül, és onnantól kezdve ki tudod mérni az egészet. Itt megjegyezném azt, hogy a készülékeket feszültség alatt szétbontani tilos és életveszélyes. A következő az lemezjátszód szeparációja a hifi állványottól, vagy éppen amin van. Ez különböző fajta módokon lehetséges, és itt is csak a költségvetés szab határt, illetve a képzeleted, ugyanis itt a speciális lábaktól elkezdve a konyhai vágódeszkákig minden szóba jöhet. A lényeg az, hogy minimalizáld a lemezjátszódhoz eljutó rezgéseket, amelyeket hangfalaid adnak ki. A következő a sztereotér kialakítása, amely a hang szempontjából nagyon fontos. Itt általában egy egyenlő szárú háromszöget kell elképzelni, tehát mondjuk, ha neked 2 méterre vannak egymástól a hangfalaid, tehát a jobb és baloldali hangfal 2 méterre van egymástól, akkor neked is a hallgatási pozíciót a két hangfaltól mérve 2 méterre kell, hogy elhelyezd. Itt még szóba kerül a falaktól lévő távolság, a hangfalaid, illetve a hallgatási pozíció szempontjából, főleg, hogyha hátsó reflexnyílásos a hangfalad. Miután elhelyezted megfelelően a hangfalaidat, illetve a hallgatási pozíciót, akkor jöhet külön terület. Ez a terület a zenehallgatás egy speciális része, de nélküle nincsen igazából komoly rendszer, és ez nem más, mint az akusztikával foglalkozó rész. Egy kicsit nagyobb hangerővel kezded el hallgatni a rendszeredet, akkor megfigyelheted ezt a jelenséget, a mély hangok beülnek a szobába, és egy ilyen nagyon erőteljes mélyhang tartományt kezd el árasztani a szoba, tehát bevízhangzik az egész. Ez azért van, mert a mély hangok minden irányban terjednek, de a vízhang jelenség ugyanúgy érvényes a magas hangokra is, bár azok egy kicsit jobban irányítottabbak, mint a mély hangok. Így ezekkel egy kicsit kevesebb munka van. Mondok néhány példát. Kemény padlózata van a szobának, tehát például valamilyen kőszármazék vagy fa, akkor mindenféleképpen érdemes egy jó szőnyeget lerakni a hangfalak elé, illetve a hallgatási pozíció közé, hogy ne verje vissza a hangokat a kemény padlózat. A szőnyegek általában elég jól elnyelik ezeket a hangokat. A hangfalak mögé is helyezhetsz például különböző falikárpitokat, vagy hogyha el tudsz magadnak készíteni, akkor hangelnyelő panelt is készíthetsz magadnak. Ennek is többféle fajta verziója van. Itt is egészen az olcsó dolgoktól az egészen drágáig terjednek ezek a panelek, természetesen itt is a költségvetés szab határt. Ezen kívül oda kéne figyelni még arra, hogy a bútorzat milyen anyaggal van bevonva, a bőr sajnálatos módon nem túl előnyös, mert visszavernek minden hangot. Ilyenkor érdemesebb egy vastag bársonyszerű húzatot rárakni, illetve az ablakokra is sötétítő gyanánt egy vastag bársony sötétítőt rakni, mert hogy az ablakok elég erőteljesen visszaverik a hangokat. Az akusztikához még hozzátartozik az is, hogy esetleg a falakra polcokat szerelsz, ha lehet különböző
méretűeket, különböző mélységű polcokat, ezek is megtörik a kellemetlen hangokat. Illetve itt jönnek szóba a fali szőnyegek, kárpitok, esetleg képek, hogyha van vastagabb képkereted, akkor annak a hátuljába akár rakhatsz egy kis hangelnyelő anyagot is, hogyha elfér benne, ezek is jó módszerek. Ha viszont nem tudod kialakítani megfelelően a sztereó hallgatási pozíciódat, és mondjuk sarokba kell helyezned a hangfaladat, mert nem tudod úgy átrendezni a szobát, akkor ott egy kicsit több munka lesz vele, több hangelnyelő anyagot kell használni, főleg a hangfal háta mögött. Itt célszerű próbálkozni különböző anyagokkal, vagy diszpárnákkal esetleg, azok is nagyon jól elérik a hangot. Ezen kívül fontos még, hogyha polchangsugárzód van, és nem speciális állványon helyezkedik az el, hanem polcon van, akkor érdemes a hangfal alá valamilyen rezgéscsillapító anyagot rakni, vagy beszerkeszteni. Vannak kiegészítő gyártók, amik kifejezetten gyártanak ilyen rezgés elnyelő alátétet monitor sugárzókhoz, de hogyha ez drága, akkor mindenféleképpen érdemes kipróbálni valamilyen rezgés csillapító anyagot. Ugyanis a hangszóróknak van egy rezgése, amit átvesz az egész polc, illetve ez vissza is csatlakozik a hangfalatba, és kellemetlen és fölösleges rezgéseket hoz létre a hangsugárzódba. Mindehez még hozzátenném, hogy ennek az egésznek a kialakítása nagyon sok időt és türelmet vesz igénybe, ezért kitartás mindenkinek, főleg aki most kezd el ezzel foglalkozni. Szerintem ez egy nagyon érdekes része a zenehallgatásnak, megtalálni a megfelelő hallgatási pozíciót, illetve elhelyezgetni a szobába különböző dolgokat, hogy megszűnjenek a vízhangok. Szerintem érdemes ennek nagyon utána olvasni, utána érdeklődni, mert nagyon kellemes és precíz hangzást lehet elérni vele, hogyha mindent megfelelően beállít az ember, illetve egy-két tárgyat elhelyez itt-ott, vagy levesz innen-onnan. Köszönöm a figyelmeteket, Tamás voltam, ne felejtsetek el feliratkozni, illetve lájkolni, ebből fogom tudni, hogy melyik az az adás, amelyik tetszik nektek, illetve ezzel támogattok engem. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok! But as crazy as it sounds, watch me.